nevetek. Mondhatjuk, hogy nem kötődik a nevetekhez semmilyen különös elhírás vagy hírhettesek. Nem adtatok elő mulatos sót iskolai ünnepségen, nem volt tőletek hangos rendületét. Kedves ballagó lányok és fiúk, kirepülni készülő gólyácskáink. Emlékeztek, amikor 8 évvel ezelőtt ugyanitt, a képzeletbeli fészek peremén ugyanígy félkörbe ülve vártatok arra, hogy Erzsi néni és Zsuzsa néni kézen fogva bevezessen benneteket a fészek belsejébe. Most meg már tovább kell repülnötök, mint a Bőte Csaba testvér megfigyelte gólya fiókának. Talán ti is sétováztok még kicsit, induljatok-e? Bevallom, mi tanárok és szülők pontosan úgy érzünk, ahogyan az Csaba atya leírta. Szeretnénk még egy-két dolgot megtanítani, és titokban picit aggódunk is értetek, mert most még nem fejeződött be a nevelődésetek. Folytatódni fog. Csak éppen az arányok változnak majd meg. A szüleitek és a tanáraitok része kisebb lesz, míg a ti részetek nagyobb. Moher Dániel nehezen találta a helyét az iskolai keretek között, de a dráma csoportban Mátyás udvarában kitűnően érezte magát. Tőke Dominikkal új sportot talált fel, a szünetben futópályán végzett körgyaloglás. Olá Villő Ilona. Igazi művész lélek. Drámai adottságai mellett szép érzékkel, ügyes kézzel megáldott kis hölgy. Az osztály Kossuth Lujzája, a rágó gumi nagy kedvelője. Orisek László. Ugyan csak ebben az évben érkezett, de remekül beilleszkedett a Csernelbe. Talpra esett ezermester, de leginkább evezős bajnoknak készül. Poyák Tibor. Reggelente már az iskola kapulában van várt. Orisek László. Poyák Tibor. Simon Szilvia. Meg nem lehet a tiéd, mert holnap egy újabb kincspár. Az élet attól szép, hogy kiismerhetetlen. A lehetetlen az a Somogyi Martin. Magadba bízz mindig, és te az istenekben. Ideje, hogy indulj, mert vár az ismeretlen. Én nem akarok. Sztojka Leona. Jobb, ha feladod, egyenesen előre. A holnap, ha te napod, a terekadat beadod. Gondold meg, tanakodj, nem veszíted semmit. Majd lesz valahogy, én nem akarok azt hallani. Tóth Benedek Árpád. Semmi sem a Tőke Dominik. Egykorom még inspirált, mára már csak irritált. Vége van, mindig kár az élet, ami diktált. Az életed, ami csak egy darabra limitált. Méltóságot elítni, az nagyon Tunyogi Bence. De attól igaz egy barát, hogy ezt is megérti. Nincs miért, ha mindenki éget már legbelül. Jóba rosszban együtt, te holnapban egyedül. Elválás, Vajda Réka. Szenvedély vagy szenvedés, jellem mindjött. És Velegi Márk. Megszáradt a festék, ez már hiába paparod. Ahogy akarod, tesa, majd lesz valahol. Yeah, yeah. Aha,
nagy lesz valahogy. Én nem akarom azt hallani, jobb, ha feladod egyenesen előre a holnap, a te napod, a terekadat leadod, gondold meg tanakodj, nem veszítesz semmit, majd lesz valahogy. Én nem akarom azt hallani, jobb, ha feladod egyenesen előre a holnap, a te napod, a terekadat leadod, gondold meg tanakodj, nem veszítesz semmit, majd lesz valahogy. Egy darabig itt vagy a sarkon.